Sugásfürdőn vagyunk, 9 kilométer távolságra van Sepsiszentgyörgy mellett. Ez egy üdülőhely, pihenőhely, de mivel szén-dioxid kigőzölgése van, és ásványvize is van, ez a hely fürdőhely is. A neve az a régi emberek a patak csobogásának azt mondták, hogy hallod, hogy csúg, hallod, hogy csobog, és aztán abból a csúgból lett súg, és a sugásból sugás. Így magyarázták az árkosiak. Középen fenyőfa sorok voltak, gyermekkoromban ez volt a kiránduló helyünk, Árkosról jöttünk gyalog ide. Ezeket a fenyőfákat mind kivágták innen, megszaporodott a magán és a közületi hoteleknek, szálláshelyeknek a száma. Vagy 3 borvízforrás tör fel ezen a helyen, aminek a hozama is nagy. Fönnebb velem szembe, az erdőbe van a Jenőforrás, mert Gyárfás Jenőnek, a festőművésznek ott volt egy villája. Utána következik a Mofetta, ez tulajdonképpen a széndioxidos száraz gázfürdő, ez az Erzsébet forrás, és a hátam mögött van pedig a melegfürdő épülete, fel van újítva, itt melegfürdők vannak, észak-déli irányú törésvonal vonul végig a hegységen. Emellett a mélyből a buborékos ásványvíz és a maga a buborék, ami nem más, mint széndioxid, az itteni ásványvíz fürdő az egy vegyes vízzel működik. A Kossuth kút, régen is az volt a neve, ott is ki van írva, a Kossuth kút vizét bevezették. A melegfürdő háta mögött van egy nagyon nagy bővízű édesforrás. Azt bevezették, felforrósítsák bent, és akkor kezdi a forró gőzölő vizet engedni a borvízbe. Az a víz 32 fokos kell legyen. Mert hogyha nagyobb, mint 32 fok, a szívesek benne maradnak. Minden gyógyfürdőbe, ami széndioxiddal működik vízbe, 32 fokos kell legyen, ez országos, és azt hiszem, hogy Közép-Európa szinten is így van. Borvízfürdőt megcsinálta, akkor jön a Mofettába. Tulajdonképpen a Mofetta az egy száraz, széndioxidos gázfürdő, de a neve az olasz név, mert ott, ahol a Vezúvtól elkezdve Olaszországban annyi működő vulkán van, ott is a földből nagyon sok helyen jön fel ez a büdös gáz, mert tulajdonképpen a Mofetta azt jelenti, hogy szagos gáz, olaszul. Itt úgy nevezték, hogy gőzlő a székelyek. Hát nem gőzlő, mert a gőz az a vízgőz, és akkor így a székelység is átvette. Ez folytógáz, ez nem mérgező gáz, ez folytó. Ahogy az első szívásra kinyomja a tüdődből az oxigénes levegőt, és összeestél. Kész. Már az agyra nem jut oxigénes levegő. És akkor mire jó? Arra jó, hogy aki kiáztatja a mozgásszerveit, és minél jobban kimosódik a bőr pólusából a zsíra lerakodás, a bőr pólusáról, mikor jól megázik a lábad, mindenféle, akkor bejön ide, akkor ez a széndioxid a bőrnek a pólusain behatol, eléri a kapilláris vérereket, ami olyan vékonyka, hogy szemmel se lehet látni, és mikor megtelik a vér kicsi széndioxiddal, a kapilláris vérér kitágul. És a vércirkuláció, a vérkörforgás meggyorsul. És ahol a vérkörforgás meggyorsul, ott elmúlik a fájdalom.
Ez egy tüneti kezelés. Ha kiülöd a fürdőbe és a mofettába azt az időt, amit a balneológus orvos előír, akkor győztél, helyrejössz, kinek izzad a lába, annak leghamarabb a lábát úgy érzik, hogy milyen jó meleg van. Tehát az izzott láb az azonnal mutatja. Általában vagy a hónya alja izzad be, vagy a lába köze. A vizes bőrfelület érintkezik a koncentrált széndioxiddal. Ez egy olyan 70%, 60 valami 70%-os. A széndioxid a tested izzadtságával, a vízzel szénsavat csinál. És a szénsav kezdi neked bizgirilni az érzékeny lábad között, bizgiril, érzed, hogy ne, hát ez mit akar, nem ilyen érdekes, felizgatja ott az ember. Én úgy szoktam mondani, hogy a férfiak is értsék, hogy megkeményedik az akaratod,